Na sziasztok, Dani Boy vagyok, és üdvözlök mindenkit itt a legújabb eBay unboxing videómban. Hát nem árulok zsákba macskát, megjött a stúdióvilágítás, ugye a softbox állvánnyal. Ez egy softbox kit. Ugye köszönöm szépen mindenkinek, aki támogatott ebben a projektben, mert csak úgy sikerült megvenni, ugye 10.000 forint jött rá össze donétekből, és 5.000-rel kiegészítettem, és így meg tudtam rendelni. Plusz ma voltam a médiában, és vettem hozzá 2 darab 53 wattos izzót, amit itt láthattok, EU27-es foglalata, ugye azt kell majd bele, 4 fér vele, de egyelőre még csak 2-t vettem pénzügyi okok miatt, de majd ezzel még számolunk, még meg lesz véve az a plusz 2 izzó is, ezeket le is rakom ide félre. Aztán kezdjük el felbontani a csomagot, mondjuk itt a tetején. Ugye itt van összegyógyítva, amúgy Kínából érkezett, nem is volt olyan sok a szállítás, talán vártam rá olyan 2 hetet körülbelül, megközelítőleg 2 hetet. És itt ki is vágom, hát jó nagy csomagba jött, az biztos, ugye 2 méteres állvány van benne, teleszkópos állvány, nyilván nagy csomag kell neki, csomagolás, hogy elférjen benne. Fölragdosom itt oldalt, aztán kész, és ki is tudjuk utána elvileg nyitni. Ez nem lesz ilyen Molnár Krisztiános unboxing, kicsit gyorsabb leszek. Ugye ő is csomagbontogatós videókat csinált régebben, aztán volt olyan csomag, hogy 15 perc alatt nyitott ki. Hát elég komoly, mi? És azt nem ám, hogy kivágja, vagy valami, hanem benne hagyta a videóban. Na, így néz ki belülről a dolog. Van benne ilyen ütésálló, nyomkodni való fólia, amit ide kihúzok. Hát nem, ez jó sok, hogy úristen, ennyi van benne. Le is dobom szerintem a földre, inkább ide ledobom, ez már nem kell. És kirakom, ha jól érzem, ez lesz a softbox része, igen, gondolom. Aztán ez talán a foglalat része, és itt az állvány. Doboz már nem kell, üres teljesen. Ezt is ledobom ide. Amúgy ilyen jó kis katonai mintás, terepmintás pólóba vagyok, nagyon jó. Ezt még talán nem is láttátok még streambe sem. Na bontsuk ki akkor itt a softboxot. Hű, ezt összerakni most nem fogom szerintem videóban, a videó után még kibontom ezeket az izzókat, aztán szerintem mára ennyi. Valami kiesett, egy pillanat. A softbox eleje esett ki. Fel is vettem a földről, így megvan, ez lesz a kis tokja, ezzel nem kell foglalkozni, aztán bontsuk ki ezt az állványt gyorsan. Most eléggé sietek. Gyorsan le akarom tudni ezt a videót, mert még van dolgom mára. Azt a mindent. Milyen jó állvány. Na itt az állvány. Így néz ki. Megpróbálom kinyitni, nem akarom itt eltörni vagy valami. Egészen jó minőségű, meg erős anyagból van ahhoz képest, hogy kínai, és nem volt drága. Ugye megnézitek Magyarországon, ha egyáltalán találtok softboxot, talán ilyen stúdiós boltban, ilyen helyeken lehet kapni. Szerintem 30.000 forintnál kezdődik egy ilyen 2 méteres softbox, így mindennel együtt, foglalattal meg mindennel, de eBay-en meg lehet úszni ezt 15.000 forintból, úgyhogy ezzel nagyon jól jártam szerintem. És még egyszer köszönöm szépen annak, aki segített benne, hogy meglegyen. És ez tényleg 2 méteres, most nézem, ez jó hosszú teleszkópos, ki sem nyitom szerintem teljesen, mert hát felesleges 2 méter, hát majdnem elér a mennyezetig. Ki is megy a kamera látószögéből, úgyhogy itt az állvány. Jó, ezt szerintem már láttátok, aztán nézzük meg a lényeget, a softboxot. Kapunk hozzá ilyen merevítő pálcákat, gondolom ez karbonból van, úgy tűnik. Elég erős anyag és rugalmas, szerintem ez karbon. Van a végén egy ilyen kis fém mindegyiknek, vagyis hát 2 darab, mert itt is van. És ez lesz a softbox. Ugye ilyen fényvisszaverős a belseje, ilyen szürke, mint az alufólia, olyan, csak ilyen erős anyag. Jóval erősebb anyag, ja. Ezt kell meg kifeszíteni, ezekkel gondolom, hát nyilván, és utána így ki is merevíti szerintem teljesen. Fú, ez jó nagy lesz, ez hatalmas lesz, és ezzel fogom világítani itt magamat, meg itt ami előttem van az unboxing videóban, meg streameken is szerintem. Aztán még van egy ilyen, az elejére gondolom az izé, a fehér cucc. Ja, ez a fényfogó ide az elejére.
Vagy összeszerelel, nem tudom, hogy van ez pontosan. Gondolom adtak leírást, hogy nem? Nem tudom. Ez ilyen fehér vászon. És még maradt a foglalat, amit nem. Szóval ez lesz a foglalat. Mármint ez a fej, ami 4 darab foglalat foglal helyet. Mindjárt ki is bontom teljesen. A doboz, ez már üres, ezt is lerakom. Oké. Kiesett valami, ez mi lehet? Ó, ez egy biztosíték, aha. Ott a biztosíték. Hát ott már pont nincs fény nektek, hát igen, ez fogja kiküszöbölni ez a softbox, hogy ott is legyen kamera előtt is fény, meg normális megvilágítás legyen, mert ez valami nagyon tré, ami most van egy darab lámpa, meg egy csillár, úgyhogy ja, ez nagyon jól fog jönni nekem, ez a kis softbox. És igen, itt vannak a foglalatok, E27, és európai szabványú dugvillával érkezett. Ugye ki lehet választani, hogy amerikai szabványút vagy európai, és európait választottam természetesen, hogy ne kelljen elosztóval szarakodnom, nem elosztó, hanem átalakítóval szarakodnom, ami van egy átalakítom, de mindegy, így egyszerűbb volt, meg így árban is jobban jöttem ki, nem kell pluszban átalakítót venni, és akkor bontsuk ki ezeket a halogén izzókat, azt írja, hogy warm white, ugye az kicsit meleg fényű, de fehérebb, és itt mutatja a színskálán, hát nem tudom ti mennyire látjátok, itt a színskálán látszik, hogy azért bőven a meleg tartományban van, ugye ez a hideg, ez a kék a hideg tartomány, és ez a meleg tartomány. És arra kell figyelni ilyenkor, izzóvásárláskor, amikor például streamek alkalmával magunkat akarjuk világítani a lámpával, hogy inkább a meleg tartományban legyen benne itt a színe az izzónak. És ezt sikerült is beszerezni ma, 600 forintért darabját, és szerintem ez egy jó ár érte, meglátjuk mennyire lesz tartós, bízom benne, hogy nagyon, és ugye 53 wattos, azt már mondtam, de megmutatom. Ja, na óvatosan vegyük ki, hát el ne törjem, így néz ki az izzó. Ja, szereljük bele. Van rajta, azt még nem mutattam be, fú, ez izzót nagyon féltem, nem merem eltenni úgy, hogy van rajta kapcsoló, ezt még nem mutattam. 2 darab kapcsoló itt látszanak. Ez az egyik, mellette van a másik, azt nem írom el. És elvileg külön tudjuk kapcsolgatni kettesével az izzókat, ez elég nagy előny. Mert hogyha beszerelünk 4 darabot, és mondjuk nem kell akkor a fény, mondjuk egy esti stream alkalmával nem akarunk annyira megvakulni, akkor csak az egyiket kapcsoljuk föl, és 2 darab lámpa, 2 darab izzó fog világítani. Ez a lényege. És szerintem én úgy számoltam, hogy ide teszek egyet, meg ide. Utána, amikor meg lesz a többi, akkor ide is, meg ide is. Kicsit itt össze van barmolva, jól látom. Hogy ez porcelánfoglalat, azért néz ki ilyen hülyén, aha. Kicsit itt le van töredezve a szél, de nem vészes. Gondolom a gyárban csak erre tellett. Beletekerem gyorsan ide. Jó, és akkor bontsuk ki a másik izzót is, eldőjél itt nekem. Akkor látok egy szép zsírúj villanykörte törést a videóban, hát annak nem örülnék. Biztosítékat, az szerintem tartalék biztosíték, és szét kell szedni, hogyha kimegy benne, gondolom. Legalábbis én így gondolom, nem tudom most pontosan, és ide belecsavarom még felülre a következő izzót. Jó, nem akarom nagyon megfeszíteni, el ne pattanjon. Super Lamp Holder SLH3, azt írja itt a hátulján. Kíváncsi leszek erre, most bedugjuk? Azt mondjátok, hogy dugjuk be? Hát jó felőlem, csak itt kicsavarom, és itt van mellettem egy jó kis elosztó, amibe be tudom dugni elvileg. Jó, áram alatt van elvileg, és kapcsoljuk föl. Aha, jó. Oké. Kicsit megvakultok tőle, de nem baj. Legalábbis a kamera megvakul. Szóval ezt így kapcsolgatja, akkor próbáljuk meg ide átszerelni. Ezt mondjuk nem értem teljesen, hogy kapcsolja a kettesével. Lehet, hogy így van. Aha, megvan, így van. Egymás mellett kell lenni a kettőnek, és akkor tudjuk egy kapcsolóval felkapcsolni, így de vakít. Aztán, ja, már csak össze kell szerelni. Ide megy az állvány majd, megvakultam. Elég gáz. Mindegy, valamennyire még látok az egyik szememmel. Ide megy az állvány,
utána ki kell feszíteni a softboxot, ezt a nagyot, és annak az elejére megy ez a tompító vászon. Ez fogja tompítani a fényt, hogy ne vakuljunk meg, mint most. Jelen pillanatban a jobb szememre megvakultam, mindegy, majd elmúlik. És azt írja még, hogy 100-tól 240 voltig, ugye az a feszültség, 50-60 Hz, az a frekvencia ugye természetesen, és Európai Uniós szabvány, vagy európai szabvány, nem tudom ezt hogy mondják. És van egy ilyen fuse. Ezt most nem tudom mire való, nem akarom. Ja de ez szerintem biztosíték le. Ó, itt a biztosíték benne. Amit kaptunk még mellé ugye, pluszban. Na és ennyi lett volna ez a videó. Köszönöm a figyelmet. És köszönöm még egyszer mindenkinek, aki segített ebben a projektben. Végre meglett, és végre lesz normális világításom. Jó kis stúdiófény. És ha tetszett, nyomjatok egy lájkot, ha támogatni szeretnétek munkásságomat, kattintsatok a videó mellett megjelenő reklámra, vagy a videóban felugró reklámra, nekem aztán mindegy. Köszönöm szépen a figyelmet még egyszer, én Dani Boy voltam, találkozunk legközelebb, addig is, sziasztok!